palacsintát vettem egy este. A bolt egy velem egykorú hölgyé. Igen, vidám volt, s hogy mondtam, pasadénai vagyok, nevetett. Ott laktam, mikor még Fatty Erbach járt az El Molinói busszal. S én azt éreztem, valaki hazúról. Nem Pasadena, nem is Fatty Erbach. Ki az? Ó, ami más közös volt itt, mint egy ál fegyverszünet. Gépzongora szólt. Elmondta, ő volt az első palacsintás a Mississippi-től keletre. Én megelőszedtem unokám képét. Hazatérve haza szállodámba dúdolni kezdtem. Mosolyogj, ne sírj, ha búcsúzunk, ha visszatér a felhő eljövünk. Keféljünk hajat, mielőtt lefekszünk, mondom tükörben lakó barátnémnak. Emlékszem, anyám haját is én keféltem, mielőtt lenyiratta. Mikor is vertem be a könyököm, nyúztam le térdem. Ez itt egy fényképen anya s apa. Apa tart engem. Oly fiatalok. Én már annyival öregebb vagyok náluk. Nézem őket két bébit bébivel. Nem a ti hibátok, hogy így lett. Túl fiatalok voltatok. Ha tudnék, visszamennék. Most leülnénk, megkötnénk fegyverszünetünket. Nem vagytok hibásak. Szemem lehúnyom, s ott a nappalik. A zongorán épp valami Chopin szól. Hallgatja anya, apa és a kislány. S nézd, a billentyűk maguktól mozognak. Megyek, nyújtom kezem, úgy teszek, játszom. Legalább megtanultam volna élni. Ülünk hármasban, s nézzük, valcerem, hogy pereg pár centire újra.